Hordos Bálint intézményvezetővel beszélgettünk arról, hogy hányan kérték az otthonban, és fontosnak tartja-e, hogy mindenki kérje. Hát nagyon fontosnak tartom a védőoltást, hogy megkapják az ellátottak, és nyilván a dolgozók is. Az otthonunkban 77 ember kérte a védőoltást, 21 dolgozó. Ez nagyon nagy dolog, és nagyon örülünk neki. Reméljük, akik még nem kérték, majd az jövőben ők is fogják kérni, hiszen az idősek otthonában ugye különösen veszélyeztetettek a lakók, hiszen ők krónikus betegek, és nyilván egy zárt közösségben élünk, és az nagyon fontos az, hogy megelőzzük ezt a betegséget. Úgy tudom, hogy a dolgozók is pontosan odafigyelnek erre, megszervezték, hogy minél kevesebbet legyenek távol, és különböző munkarendeket vezettek be annak érdekében, hogy megóvják az időseket és a dolgozóikat is. Igen. Nyilván mindent igyekszünk megtenni, ugye, ami elő van írva a kormányrendeletekben, és nyilván betartjuk a szabályokat, ugye, nem mehetnek ki az ellátottak, és hogy nyilván a dolgozóink is minél kevesebbet menjenek el, hogy nyilván ne kerüljön be a fertőzés az ellátottakhoz.